Hello mindenkinek, én Iceman vagyok, és itt van velem Stickman, aki megint segíteni fog. A mai videóban a Redstone vezetési trükkjeivel fogunk foglalkozni, hogy milyen módon lehet fölfelé, illetve lefelé vezetni őket, vagyis hát a Redstone-t, és az időszakos jellel fogunk még foglalkozni. Valamint, hogy milyen blokkokon lehet a redstone-t átvezetni. El is érkeztünk a helyszínre, és itt van először a két mód a függőleges vezetésre. Az egyik glowstone-nal történik, a másik fáklyákkal. Ez egy kicsit lassabb, viszont kompaktabb, mivel egy blokk széles. Ugye meghúzom a kart, itt az összes fákja megcserélődik, és itt fölül világít, ezért innen jön a jel, ha átkapcsolom, akkor pedig nem jön. A glowstone-nak itt azt a tulajdonságát használjuk ki, hogy nem töri meg a redstone jelet, így, itt látszik. És ugye lehet rá redstone-t rakni, és így föl lehet szépen vezetni egészen idáig. És ez egy kicsit gyorsabb, mert ugye a fákja az egy kicsit késik mindig. Elállítanád az esőt? Köszi. Aztán itt ez már a lefelé vezetés függőlegesen. Itt ugye látszik, hogy a bal oldalon nem égnek a fáklyák, a jobb oldalon igen. Mert a jobb oldalon lévő fáklyák tiltják itt a fáklyák fölött lévő redstone-t. De ha meghúzzuk, ezek szépen megcserélődnek, és itt alul kijön, vagyis hát jelet kap a redstone. Hogyha visszahúzzuk, akkor látszik, visszacserélődnek, és nem kapja el a redstone. Ide már ezt megmutattam, hogy ezen átjön a jel. Még egy pár blokkot itt bemutatunk. Ugye itt a piston, ez még csak látszólag sem töri meg a jelet, úgy mint a glowstone. Ugye a tégla az megtöri, itt azt szerettük volna prezentálni. Aztán itt följebb itt van még az üveg, ami szintén még látszólag se töri meg. És itt van a jég, ami látszólag megtöri, de igazából tovább megy rajta. Na, akkor lássuk csak az időszakos jeleket. Itt van ez a legkisebb, és ennek csak annyi hátránya, hogy nem lehet szabályozni, hogy milyen gyors legyen, ez ilyen. Ez a comparatorrel történő megoldás. Ebben az a jó, hogyha lekapcsoljuk, akkor lekapcsolódik a jel, az időszakos jel, ha felkapcsoljuk, felkapcsolódik. Aztán itt van a repeaterökkel a való megoldás, ez itt szépen megy körbe-körbe a végtelenségig, ameddig meg nem unjuk és ki nem ütjük innen a redstone-t. Aztán itt van Stickman egyik szerkezete, ez a fűrészelés időszakos jel. Ha meghúzza a kart, ugye a piston folyamatosan elzárja a jelet, és ezzel a saját ellátását is megszakítja, és így megy a végtelenségig. Aztán itt van egy fáklyákkal való megoldás, amikor ugye jelet kap, akkor nem működik, mivel le van tiltva az összes fákja, de ha meghúzzuk, vagy ha lekapcsoljuk, akkor az összes fákja elkezdi tiltani az összes többit, és így egy billogó jel jön ki, csak most bevágoltak, és az összes kialudt, és nem tudom, hogy ez hogy ad jelet. Na mindegy. Ez elég instabil, de elég gyors jelet tud adni. Na, és itt följebb még megépítettem egy olyat, ami hát egy bizonyos számú jelet ad ki. Jelen esetben most 3-ra állítottuk be, hogyha ezt megnyomom.
2 és 3. 3 jelet ad, többet nem. Ez ugye nagyon egyszerűen van megoldva. Egy diszpenzerrel. 3 blokkot raktunk bele összesen, ezért csak annyit tud kidobni. És hiába kap utána jelet. 1, 2, 3. Ennyi. Ez nagyon egyszerűen van megépítve. Viszont jó, hogy előre meg lehet adni neki, hogy hányszor adjon jelet, és többször nem fog. Hát ennyi lett volna mára. Én Iceman voltam, és itt volt velem Stickman. Sziasztok!